És itt a legkevesebb 30 km per órával lehet. Egy hiba pont, lehet olyan nézők Rövid teszttel mérhették fel tudásukat a járókelők Nyíregyháza egyik legforgalmasabb kereszteződésénél. A vállalkozó kedvű gyalogosok vagy kerékpárosok láthatósági eszközöket kaptak a rendőrség standjánál. A Light Friday akció egy országos kampány része, melynek célja többek között, hogy felhívják a figyelmet az őszi-téli időjárás okozta közlekedésbiztonsági kihívásokra. Látni és látszani kampány 2012-ben indult az ORFK Balesetmegelőzési Bizottságának a szervezésében, melyben a megyei balesetmegelőzési bizottságok is minden évben csatlakoztak. Gyakorlatilag 10 éve tart ez. Ősszel tartjuk általában ezt a látni és látszani kampányt, mivel ekkor változnak olyan szinten az időjárási látási útviszonyok, amelyek indokolják ennek a végrehajtását. Ez most jelen felállásban ebben az évben október 17-től december 4-ig fog tartani, és a mai nap a Light Friday elnevezési akció keretében gyakorlatilag láthatósági eszközöket biztosítunk a rendőrség által az állampolgároknak, aki érdeklődő, ingyen és bérmentve természetesen, de nem csak ebből áll ez az egész látni és látszani kampány, hanem gyakorlatilag optikák, illetve szervizek is csatlakoztak ezzel országszerte. Itt a megyében is több szerviz van, ami csatlakozott ez a programhoz, illetve optika, ahol meg lehet nézni a látásunkat, és természetesen utána valamilyen probléma van, az már költsége térítés ellenében folytatódik tovább, de alapban az elsődleges átvizsgálás mondjuk egy szervizben, vagy egy optikában egy látás ellenőrzés az ingyen és bérmentve történik. Az akcióban szereplő szervizek és optikák listája a Látni és Látszani kampány oldalán megtalálható. Az itt szereplő szolgáltatóknál előzetes egyeztetés után lehet időpontot foglalni az ingyenes vizsgálathoz. Szakemberek szerint fontos, hogy a gépjárművel, kerékpárral és gyalogosan közlekedők figyeljenek egymásra. A balesetek száma ugyanis ebben az időszakban jelentősen emelkedik országos és megyei szinten is. Türelmesek legyenek a gépjárművezetők mindenképp, és a közlekedésben résztvevő egyéb emberek is türelmesek legyenek, és figyeljünk egymásra. Ha egymásra figyelünk, magyarul a kerékpáros a gépjárművezetőre, a gépjárművezető a kerékpárosra, vagy a gyalogosokra is, akkor minél kevesebb baj történhet. És a biztonsági övet használjuk közben a gépjárművezetők, mert életeket menthet, illetve a balesetnek a kimeneteléből, súlyosságának a kimenetele szempontjából fontos. A szakemberek azt hangsúlyozzák, fontos, hogy a kerékpárral vagy gyalogosan közlekedők is ügyeljenek arra, hogy a megfelelő eszközökkel tegyék láthatóvá magukat a közlekedésben. A gépjárművezetők felelőssége pedig többek között az, hogy felkészítsék járművüket a megváltozott út- és fényviszonyokra.